Takže srdečne vás vítam v stredu na tejto biblickej hodine a priniesol som také novozmluvné slovo. Szívesen üdvözlök mindenkit ezen a szerdai napon. Egy új testamentumi igét hoztam. Nalistujme si 17. kapitolu Jána, Evangelium svätého 17. Jána. versét fogjuk olvasni. Áno, a budeme čítať od 8 do 19. Tehát 8-tól 19-ig fogjuk olvasni. Áno, hlavný nadpis je veľkňažská modlitba. Itt a fő cím a főpapi ima. Áno, a dokonca ja v jednej druhej Biblii, čo som čítal, ešte to rozčlenili na 3 časti. És egy másik Bibliában, amit szintén elolvastam ezt a igerészt, még ezt 3 részre A elosztották. tam ten autor píše, že Pán Ježiš sa najprv modlí za seba, És ott úgy írja, hogy az Úr Jézus akkor először magáért imádkozik, potom sa modlí za učeníkov utána a tanítványokért, a potom sa modlí za budúcich učeníkov. és az elkövetkezendő tanítványokért is imádkozik. Takže sú to veľmi krásne veršíky. Ezek nagyon szép versek. V podstate Pán Ježiš už cíti, že končí. Az Úr Jézus már érzi, hogy ő már befejezi a Áno, lúči pályafutását, sa, elbúcsúzik, prichystáva učeníkov na to, že už nebude. felkészíti a tanítványokat, hogy ő már nem lesz, A zároveň ešte má vždy potrebu sa postarať o tých, čo és még mindig zostanú. szeretne törődni azokkal, akik tulajdonképpen ott körülötte vannak. Takže dnes by sme si volačo povedali o starostlivosti. Ma mondanánk valamit a törődésről, Áno, a v tomto najlepší príklad je Pán Ježiš. és ebben a legjobb példa az Úr Jézus, Potom volačo o tej jednote. és utána valamit arról az egységről. Pán Ježiš bol v jednote s Otcom Az Úr Jézus egységben volt az Atyával, a chce, aby aj my sme boli v jednote s Otcom. és ő azt szeretné, hogy mi is az Atyával egységben legyünk. A to je najväčšie prikázanie. És ez a legnagyobb törvény. Skúste mi povedať, ktoré je najväčšie prikázanie. Próbáljátok megmondani, hogy melyik a legnagyobb törvény. Milovať Boha Szeretni az a Istent, milovať blížneho, és szeretni a fele barátunkat. Somsédu. Vidíš, Angličania to prekladajú, že sused, neighbor. Neighbor. Igen, hogy a szomszédot. Dobre, a na záver si povieme teda, že my sme proti prúdu. És végül is azt szeretném még elmondani, hogy mi az ár ellen vagyunk. Áno, to je pekné síce, že sme v jednote s Otcom a v jednote so sebou, že sa máme radi, És ez szép, hogy mi egységben vagyunk az Atyával és egymással. ale stojí to strašne veľa peňazí, síl. De ez nagyon sok erőbe telik, Pretože my neustále ideme proti prúdu. mert mi állandó jelleggel a ár ellen megyünk. My by sme chceli taký pohodový výstup, Ilyen kényelmes formát szeretnénk, ale ak sme v Pánovi a sme v tomto svete, tak neustále sme v určitom napätí. de ha az Úrban vagyunk, és még itt vagyunk ezen a földön, akkor mindig ilyen ellentétben vagyunk. Takže budeme hovoriť o starostlivosti, Tehát a törődésről, potom o tej jednote, egységről, čo je najväčšie tajomstvo, mi a legnagyobb titok, a potom to, že vlastne my do svetosti ideme tak, že sme proti prúdu. és mi úgy megyünk a megszentelődésbe, hogy az árral szembe megyünk. Budeme sa modliť. Imádkozni fogunk. Drahý nebeský Oče, Drága mennyi atyánk, z celého srdca Ti ďakujem, teljes szívből köszönjük, že sa máme navzájom, hogy egymásnak vagyunk, že sa môžeme mať radi, hogy örvendezhetünk egymásnak, že sme jeden druhému duchovnou rodinou. hogy egymásnak lelki család lehetünk. Áno, máme aj naše biologické rodiny Persze van a mi biológiai családunk is, a z celého srdca ich ľúbime, és teljes szívből szeressük, ale ďakujem Ti za túto extra rodinu. de köszönjük ezt a extra családot. Ty sám si to vyjadril, Te így rendezted ezt el, így rendelted, že keď prišli za Tebou, že prišla Tvoja mama,
hogy amikor utánad jöttek, és jött az anyukád, a nebolo to v dobrom úmysle, nem jó gondolatban volt, ale chceli ťa napomenúť, de meg akarták említeni, lebo to vyzeralo, že si prišiel o rozum mert azt úgy nézett ki, hogy elvesztetted az eszedet, a Mária a bratia ťa chceli napomenúť, és a Mária és a testvérek úgy említették, ale ty si vedel, že slúžiš otcovi. de te tudtad, hogy te az atyának szolgálsz. A vtedy si sa opýtal, kto je moja matka, kto sú moji bratia. És akkor megkérdezted, hogy ki az én anyám, és kik az én testvéreim. Ďakujeme ti, že môžeme byť jeden druhému matkou. Köszönjük, hogy egymásnak anyjuk lehetünk. Môžeme byť súrodenci jeden druhému, Testvérek lehetünk egymásnak. lebo sme v tej istej vôli. Mert ugyanabban az akaratban vagyunk. Z celého srdca ti ďakujeme Egész szívből köszönjük. a pokorne ťa prosíme, aby si sa dotýkal našich srdc, Pane Ježišu, És alázattal kérjük, hogy érintsd a mi szíveinket, Úr Jézus, aby sme prijali veľa požehnania hogy sok-sok áldást vessünk át, a každé jedno telo naplň Svätým Duchom, és minden egyes testet töltsd be a te szent lelkeddel, všetkých nás, čo sme tu, mindnyájunkat, akik itt vagyunk, a dvojitou dávkou tých, ktorí počúvajú na internete. és dupla adaggal azokat, akik az internet előtt hallgatnak. Ďakujeme ti. Köszönjük. Amen. Amen. Takže, môj milí, poďme do 17. kapitole. Tehát akkor menjünk ebbe a 17. részbe. Nebudem sa venovať tomu, keď sa Pán Ježiš začne za seba modliť, Nem foglalkozunk azzal, amikor az Úr Jézus magáért imádkozik, ani tej časti, keď sa modlil za nás, čo sme budúci veriaci, és azzal a résszel sem, amikor miértünk, tehát a következő hívekért imádkozott. ale vypichol som tú časť, keď sa za učeníkov modlil. De azt a részt emelném ki, amikor a tanítványokért imádkozik. Takže poďme veršík po veršíku, 7. veršík. Hát a 7. verset fogjuk olvasni. A teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba. Most tudták meg, hogy mindaz te tőled van, amit nékem adtál. 8. Lebo slova, ktoré si mi dal som im a oni prijali a poznali v pravde, že ja som vyšiel od teba a uverili, že si ma ty poslal. Mert ama beszédek, amelyeket nékem adtál, őnékik adtam, és ők befogadták, és igazán megismerték, hogy én tőled jöttem ki, és elhitték, hogy te küldtél engem. Je neuveriteľné, Ez hihetetlen, že v akej jednote bol Pán Ježiš s Otcom hogy milyen egységben volt az Úr Jézus az a že Atyával, ako striehol na každé jedno slovo, ktoré vychádzalo z Božích úst. és hogyan figyelt arra minden egyes szóra, ami az Isten szájából származott. Často vidíme aj na Šánkovi, že je taký veľmi pozorný Gyakran lássuk ezt Sándornál is, hogy nagyon figyelmes, a tak striehne na to, že čo je Božia vôľa v tej danej és hogy situácii. figyel arra, hogy mi az Isten akarata abban a helyzetben, abban a szituációban. A o čo viac Pán Ježiš, samozrejme, És mennyivel inkább az Úr Jézus Boží természetesen, Isten fia, neustále dňom a nocou rozmýšľal nad tým, čo je Otcova vôľa. állandó jelleggel, éjjel és nappal azon elmélkedik, hogy mi az Atyának az akarata. A on to povedal, on to verbalizoval, on to vypovedal. És ő ezt kimondta, verbalizálta. Áno, a povedzte mi, moji milí, že ako vzniká viera? És mondjátok meg, kedveseim, hogy Z počutia. A počutie je odkiaľ? hogy lesz a hit, és hogy a hallásból, és a hallás honnan van. Čiže Pán Ježiš bol taký ako keby taký kanál. És az Úr Jézus itt ebben a helyzetben is mindegy ilyen kanál is volt. A on hovoril to, čo získal od Otca. És ő azt mondta, amit az Atyától kapott. A 8 končí, že a uverili. És a 8-as úgy fejeződik be, hogy elhitték. Každý z nás má svoj príbeh. Mindnyájunknak van egy története. Ja som sa náhodou dostal na univerzite v Nitre na izbu k veriacemu
chalanovi. Én véletlenül a egyetemi tanulmányaim alatt az szálláson egy hívő volt egy szállásom. Áno, a tento Palo, tento És ez a Pali. Palko, on bol chodiaca Biblia. És ez a Pali, ez egy járó Biblia volt. A ja som prvú Bibliu čítal od neho. És én az én első Bibliámat tőle olvastam. Nešlo mi do hlavy, že môže existovať takýto človek. Nem ment a fejembe, hogy létezhet ilyen ember. Nechodil do krčmy, Nem járt a kocsmába. nebehal za dievčatami. Nem futkosott a lányok után. Učil sa, čítal si Bibliu. Tanulmányozta a Bibliát, olvasta. Bol z Kopaníc, z Mijavy. Mijava faluból volt, városból. A keď zistil, že na izbe je s Maďarom, És amikor észrevette, hogy egy magyarral van a szobán, tak si myslel, že sa odsťahuje, alebo že vybehne zo sveta. mindjárt arra gondolt, hogy legjobb volna elköltözni innen, vagy kifutni Toľko zlého počul o Maďaroch, že Annyi rosszat hallott a magyarokról, myslel si, že prestúpi na inú školu. hogy azt gondolta magában, hogy jobb volna átlépni egy másik Ale iskolába. nakoniec to so mnou vydržal De végül is aztán kibírta velem, a tohto človeka mi Pán Boh doniesol do cesty és ezt az embert hozta az Úristen az én a on bol utamba. moja chodiaca Biblia. Ő volt az én járó Bibliám. A vy, moji milí, vy ste za chodiace Biblie pre tých ľudí, ktorých vy stretávate. És ti kedveseim szintén ilyen járó Bibliák vagytok azok számára, akikkel találkoztok. Dokonca chodiace kostoly. Még inkább járó templomok. Čiže nemusí človek ísť do kostola, keď stretne vás, to je tak, ako keby išiel do kostola. Tehát nem hogy kell az embernek még templomba se járni, hogyha veletek találkozok. Ale samozrejme, berte ma troška aj s humorom. Tehát még inkább így humorral vegyétek ezt, amit mondok. A kľúčové slovo v 8 je a uverili. És a kult szó a 8. versben, hogy hittek. A prečítajme si predtým, že prečo uverili. És olvassuk el, hogy előtte, hogy miért hittek. Lebo slova, ktoré som im dal, Mert az igéket, amiket adtam nekik, dal som im, nekik adtam, a oni prijali a poznali v pravde, ők elfogadták és megismerték igazságban, že som vyšiel od teba. hogy tőled jöttem ki, hogy te küldtél engem. Nebolo to také jednoduché. Nem volt az olyan egyszerű. Učeníci sa pýtajú Pána Ježiša, že ukáž nám Otca. A tanítványok kérdik tőle, hogy mutasd meg nekünk az atyát. Chytil za hlavu zrejme. Valószínű, hogy megfogta a fejét. Takže nebolo to také všetko rúžové. Nem volt minden olyan rózsaszín. Ale tí, čo uverili, oni naozaj uverili. De azok, akik hittek, azok valóban igaz hitre jutottak. A teraz hlboké slova modlitby v devinke. És a mély szavak az imádságnak. Ja prosím za nich, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. Én ezekért könyörgök, nem a világért könyörgök, hanem azokért, akiket nékem adtál, mert a tiéd. Dokážeme si predstaviť to, el tudjuk azt képzelni, že Pán Ježiš Kristus je kandidát smrti. Kandidát smrti. El tudjuk azt képzelni, hogy az Úr Jézus Krisztus ez egy halálra jelölt. Lúči sa so životom búcsúzik az élettől, a modlí sa és imádkozik. za seba, magáért, za učeníkov tanítványokért. A za tých učeníkov, ktorí budú veriť kvôli učeníkom. És azokért a tanítványokért, akik majd a jövőben hinni fognak a tanítványoktól. Neexistuje väčšia láska, ako je láska Pána Ježiša. Nem létezik nagyobb szeretet, mint az Úr Jézusnak a szeretete. My sme to aj hľadali vo svete mnohí. Sokan ezt a világban kerestük. Ale sklamali sme sa. De meghazudtoltunk, tehát csalódtunk, bocsánat. Ale keď sme spoznali Pána Ježiša a uverili mu, de amikor megismertük az Úr Jézust, hittünk neki, tak potom sme už ďalej nehľadali. Utána már nem kerestünk. Poďme ďalej. Menjünk tovább. Do 10. 10. vers.
A všetko, čo je moje, je tvoje, a to, čo je tvoje, je moje. És az enyémek mind a tiéd, és a tiéd az enyémek. A oslávený som v nich. És megdicsőítettem ő bennük. Milí bratia a sestry, Testvérek és testvérnők, nechcem vám lichotiť, bókolný. nem akarok Nechcem vám bókolni, lichotiť, ale vy ste slávou Pána Ježiša Krista. de ti az Isten dicsősége vagytok. Az On Úr keď sa Jézusnak. na vás pozrie, Ő rátok figyel, rátok néz. tak ako keď milujúci rodič sa pozrie na svoje dieťa, tak Ez olyan, mintha egy szerető szülő néz az ő gyerekeire. kochá sa vo vás. Örvendezik bennetek, Gyönyörködik, áno, kochá sa. Ste jeho radosťou, az ő örömében. ste jeho slávou. Ti vagytok az ő dicsősége, az ő öröme. Áno, to som si nie ja vymyslel. Ezt nem én találtam Teraz ki. sme to čítali. A Most oslávený som v nich. És megdicsőítettem ő bennük. Čiže Ezt Pán olvastuk. Ježiš Kristus je oslávený vo mne a v tebe. Az Úr Jézus Krisztus megdicsőül bennem és bennetek. Toľko to som chcel na úvod povedať. Ezt szerettem volna így bevezetőnek. Čiže Pán Ježiš Kristus je pre nás príkladom vo všetkom Az Úr Jézus Krisztus mindenben példa a számunkra. je neuveriteľné, ako myslel na všetko. És hihetetlen, hogy hogyan gondolt mindenre. A vieme, že ešte aj na kríži dal inštrukcie, myslím, Jánovi, És tudjuk azt, hogy még a kereszten is adott Aby sa postaral o instrukciókat matku. Jánosnak, hogy törődjön az anyukájával. áno, tuto sa modlí za učeníkov. Itt imádkozik a tanítványokért. Takže on vie presne o tvojej situácii, čo potrebuješ. Pontosan tud a te helyzetedről, hogy mire van szükséged. Takže on je veľmi starostlivý, veľmi pozorný. Nagyon gondoskodó, nagyon figyelmes. A keby sme mu naplno dôverovali, Hogyha teljes mértékben hinnénk neki, tak by sme sa vôbec nebáli. nem félnénk semmitől. Lenže občas máme malú vieru. De néha kicsi a mi hitünk, A vtedy ten zlý si robí nároky. és akkor az rossz tulajdonképpen igényt tart ránk. Poďme ďalej na jednotu. Posunieme sa ďalej. Menjünk tovább. Prečítame 11. 11. verset fogjuk olvasni. A už viac nie som na svete, ale oni sú na svete. Ja idem k tebe, Svätý Otče, zachovaj ich v svojom mene, ktorých si mi dal, aby boli jedno ako my. És nem vagyok többé a világon, de ők a világon vannak, én pedig te hozzád megyek. Szent Atyám, tartsd meg őket a te nevedben, akiket nékem adtál, hogy egyek legyenek, mint mi. Áno, čiže Pán Ježiš tak, jak bol s Otcom jedno, Itt úgy, mint ahogy az Úr Jézus egy volt az Atyával, bol jedno s učeníkmi, egy volt a tanítványokkal is, tak chcel, aby aj učeníci boli jedno s Bohom. szerette volna, hogy a tanítványok is Keď odíde. egyek legyenek az Atyával, hogy Lebo on elmegy. odišiel. Mert ő elment. A v podstate na zemi zostal len Duch Svätý. A Földön, itt ezen a világon csak a Szentlélek maradt. Takže on už myslel na to, že on nebude, ale učeníci musia ísť ďalej. Potrebujú sa pozbierať. Ő már gondolt arra, hogy nem lesz itt a Földön, de a tanítványok itt maradnak, A prosí o jednotu. és kér egységet kér tőlük. Áno, a tá jednota, to je prikázanie prikázaní. Ez az egység, ez a törvények és a törvények. Áno. Ľúbim Otca, ľúbim Boha a ľúbim svojho suseda, svojho blížneho. Szerettem az Atyát, Je to troška vybudené? Uberiem troška, áno. Dobre, ubral som. Nech sa páči. Ešte raz to povedz, Peti. Takže teraz by som chcel o tej jednote. Erről az egységről szeretnék most akkor. Ja som uveril v tej Nitre,
Én Nyitrán lettem hívővé. Áno. A mal som tu takých dvoch kamarátov, Leonarda a Otta. És volt akkor két barátom, Leonard és Otto. Oni študovali teológiu tu na škole v Komárne. Ők teológiát tanultak itt a Komáromban. A my sme boli ako traja bratia. És mi mind három testvér voltunk. Jedli sme občas spolu. Gyakran ettünk együtt. Slúžiť sme chodili. Szolgálni jártunk. Spolu sme spievali chvály. Együtt énekeltünk dicsőítéseket. Spolu sme pomáhali druhým, rozprávali sme sa. És egymásnak segítettünk, beszéltünk egymással. To bolo také prvé moje zhromaždenie. Ez volt ilyen első kis csapatunk, közösségünk. A ešte sme založili takú skupinu, ktorá sa volala Ichtis, hudobnú skupinu. És akkor egy ilyen kis zenekart hoztunk össze. Áno. A Gabi Salai bol klavirista v tej skupine. És akkor a Gabi barátunk volt a zongorista. To je ten brat, čo si farbí vlasy na bielo, čo v nedelu, na Veľkej nedeli sedí za klavírom. Ez a testvér, aki fehérre festi a haját, aki vasárnap szokít most Veľmi vzácny brat. Nagyon értékes testvér. Čiže tu sme mali takú mini komunitu v Komárne. Tehát itt volt ilyen mini kis kapcsolódási pontunk. A my sme boli pionieri v tom, že my sme zobrali gitaru, klavír a bubny do kostola. És mink voltunk azok a kezdők, akik tulajdonképpen a gitárokat, a dobokat bevittük a templomba. V 90. rokoch v tradičných cirkvách to bol veľký problém. A 90-es években a tradicionális gyülekezetekben ez egy nagy problémát. Takže nám netlieskal každý. Nem mindenki tapsolt nekünk. Ale my sme zo srdca spievali, chválili Boha. De annak ellenére mi teljes szívből énekeltük ezeket a dicsőítő énekeket. Zoli mal taký tyrkisový mikrobusz. Zolinak volt ilyen türkis kis mikrobusza. Sadli sme do toho a išli sme slúžiť do kultúrnych domov. Abba beültünk, és akkor mentünk szolgálni. Nebolo to úplne, že taká symfónia pre uši. Nem volt ez egy ilyen szimfonikus jó a fülnek. Ale my sme boli tak presvedčení, takí zapálení pre Boha. De annyira be voltunk gyulladva az Úrnak, že my sme chodili a slúžili. Hogy mentünk és szolgáltunk. Potom neskôr aztán később v Marcelovej vznikalo také prebudenie. Marceházán ilyen ébredés történt. A reformovaní s baptistami robili spoločné evangelizácie. És a reformátusok és a baptisták egy ilyen közös evangelizációt szerveztek. A Šanko potreboval nejaké chvály. És a Sankotnak szüksége volt dicsőítőkre. Tak sme s týmto Gabim išli a slúžili. És akkor ebben a Gabi testvérrel mentünk és szolgáltunk. Vtedy som ešte hlbšie sa dostal do evanília. És akkor még mélyebben belekerültem az evangéliumba. Áno. Potom som sa aj s Ivanom Máťušom skamarátil. Maťus Ivánnal is aztán összebarátkoztam. A stal sa mi takým blízkym bratom spolu so Šankom. És egy ilyen közeli barátom lett Sanko testvérrel együtt. Áno, potom ubehlo nejakých 10-20 rokov. És aztán elfutott a 10-20 év. A troška sme zostarli. És egy picit megöregedtünk. Nie vy, len ja. Nem ti, csak én. A teraz vlastne mám takého Silvestra, takého kamaráta. És most Szilveszter barátom van. Takže spolu zapájame káble. Együtt kössük össze kábelokat. A zdieľame sa o Bohu. És megosztjuk az Úrról. Prečo to hovorím? Miért mondom ezt? Každý z vás, verím, že mal takých ľudí, ktorí stáli pri obrátení. Bizonyára mindnyájatoknak voltak emberek, akik ott voltak mellettetek a megtérésnél. Nejaký kamarát. Valamilyen barát. Nejaký sused. Vagy szomszéd. Niekto, kto bol úplne v Pánovi a vy ste ho pozorovali. Aki teljesen az Úré volt, és ti figyeltetek rá. A to je tak dobre. Ez így jól van. A nie je ťažké naplňať to prikázaní. Nem nehéz betölteni a parancsolatokat. A títo ľudia, ktorých som menoval,
És ezek az embereket, akiket már itt említettem, to neboli len kamaráti, ezek nem csak barátok ale voltak, to boli bratia. ezek testvérek voltak. Čiže my sme robili veľa vecí spolu, Tehát mi sok mindent együtt csináltunk, slúžili sme, szolgáltunk, spoznávali sme Bibliu. Ja som megismertük to a bral Bibliát. úplne doslova. Doslova som to všetko bral. Minden szó szerint vettem, Áno, ako Števo. Mindig István. Lebo to v dobrom hovorím, Števko, nekritizujem ťa. Jó Čiže indulattal aj mondom, ezt nem Števko, kritizolva. keď sa ho pán dotkol, on to tak vážne berie, že István is, koniec. amikor megérintette őt az Úr, ő annyira komolyan vette, szó szerint vette a Bibliát. Takže veľakrát sa vidím v tebe, keď máš to zapálenie. Gyakran látom magamat benned, amikor te így... Čiže my sme si tú jednotu zažili. Mi ezt az egységet megéltük. Hej. Stalo sa to aj vám, že ste našli takú spriaznenú dušu v niekom, kto Megtörtént ez miloval Pána veletek is, Ježiša? hogy találtatok ilyen lelkületre? To je obrovský zázrak. Ez egy hatalmas csoda. Čiže boli sme v jednote, 11. veršík. 11. versben az van megírva, hogy egységben voltunk. Zachovaj ich v svojom mene, ktorých si mi dal, Őrizd meg őket a nevedben, aby akiket boli adtál, jedno ako my. hogy egyek legyenek, mint mi. A sme jedno preto, lebo máme každý jeden väčšie ego ako druhý. Že sme preto jednotní, lebo každý má veľké ego? Azért vagyunk egyek, mert mindnyájunknak nagy az egója? Nie, práve naopak. Nem, inkább Že sme ellenkezőleg. do krvi sme znenávideli to naše ego. Tehát teljesen nem... Do krvi sme znenávideli, meggyűlöltük. Meggyűlöltük teljesen a mi égónkat. Igen. Nem sértődtünk vérig, hanem meggyűlöltük. Meggyűlöltük, igen. Áno, tak. Poďme ďalej. Menjünk tovább. Prečítame si 12. veršík. 12. verset fogjuk olvasni. A tam čítame o tom, že my v tejto jednote s Bohom so sebou sme zachraňovaní. És ott olvassuk azt, hogy ebben az egységben mi az Istennel meg vagyunk mentve. Keď som bol s nimi na svete, ja ich ostríhal som ich v tvojom mene, ktorých si mi dal, a strážiac zachránil, a nikto z nich nezahynul, iba ten syn zatratenia, aby sa naplnilo písmo. Mikor velük valék a világon, én megtartám őket a te nevedben, akiket nékem adtál, megőrizém, és senki el nem veszett közülük. Csak a veszedelemnek fia, hogy az írás beteljesüljön. 3 roky spolužitia 3 év együttélés, a to úplne zmenilo učeníkov. és teljesen megváltoztatta a Áno, tanítványokat. ja vám garantujem, že aj Štefan je iný človek, ako bol pred 3 rokmi. Én garantálom, hogy István is egy teljesen más ember, Alebo pred 2. mint 2 évvel ezelőtt volt. To je niečo neuveriteľné, ako Pán Boh transformuje človeka, ako ho Ez premieňa. hihetetlen, hogy hogyan változtassa át az Úristen az A embert. znova tu vidíme starostlivosť Pána Ježiša, És itt újra lássuk a törődést az Úr Jézusnak, že čítame, že strážiac nás zachránil. ahol olvassuk, hogy ezt Meg óvod, őrzött bennünket. megőrzött bennünket, Aby nikto nezahynul. hogy senki ne vesszen el. Tak, čiže my sme každý deň zachraňovaní. Tehát mi minden nap meg vagyunk mentve. Ak ja nie som posvetený, Hogyha nem vagyok megszentelődve, tak robím hanbu, kade chodím. mindenhol szégyent csinálok, akármerre járok. Čiže sme aj zodpovední jeden za druhého Szükséges, hogy felelősséggel legyünk egymás felé, a zároveň sa máme radi. és végül is szeressük egymást. Poďme ďalej. Menjünk tovább. A už len 13. Smrť sa otáča. 13. vers. Áno, 13. No teraz už idem k tebe a toto hovorím na svete, aby mali radosť, moju radosť naplnenú v sebe. Most pedig te hozzád megyek, és ezeket beszélem a világon, hogy ők az én örömemet teljesen bírják ő magukban. Smrť sa otáča na radosť. A halál átfordul örömre. Toto je len u Boha možné.
Ez csak az Istennél lehetséges. Si predstavte, že učeníci 3 roky deň čo deň sú intenzívne so svojím majstrom. Képzeljük el, hogy 3 évig a tanítványok együtt voltak intenzíven az ő mesterükkel. A zrazu sa lúči. És egyszer csak búcsúzik. A hovorí, že musí zomrieť. És mondja, hogy meg kell neki halni. Aby mali radosť. Hogy örömük legyen. Jeho radosť. Az ő öröme. Naplnenú v ňom. Betöltve benne. Niečo neuveriteľné, niečo hlboké. Valami hihetetlen, valami mély. Spomeňme si na tie časy, keď sme sa ešte stretávali v domčeku. Emlékezzünk arra az időre, amikor a házban találkozgattunk. A potom vlastne prišiel COVID. És aztán jött a Covid. A boli rôzne reštrikcie. Mindenféle megvonások voltak. A jediná prevencia bolo teda zostať doma. Egyetlen megelőzés volt otthon maradni. A jednoducho celý svet bol prelaknutý. És az egész világ úgy meg volt rémülve. Ľudia sa zaživa dusili. Tehát az emberek ilyen nyomás alatt voltak. Nem, eleve fulladtak meg. Jaj, hogy megfulladtak. Nemocnice boli prepchaté. Az kórházak túl voltak terhelve. Oddelenia sa transformovali z obyčajných na covidové oddelenia. Az egyszerű részlegeket covid részlegre alakítottak. Neuveriteľný stres. Hihetetlen nyomás. A v tejto situácii és ebben a helyzetben zhromaždenie skončilo. Befejeződött a gyülekezés itt ebben a házban. Čiže povedzte mi, ako sme mali zostať jednotní, ako sme sa mali stretávať. És akkor mondjátok meg, hogy hogyan kellett volna egységben maradni, hogyan tudtunk volna találkozni. Keď sme sa nemohli stretávať. Amikor nem találkozhattunk. Čiže veľká rana pre spoločenstva. Veľká rana. Šeb. Egy nagy seb a jednoducho mnoho ľudí prestalo aj praktizovať veriaci život. Ezáltal nagyon sok ember abba hagyta a praktizálást a hívő életében. Ja som bol v tom čase v Dánsku. Abban az időben én Dániában voltam. Aj tam boli reštrikcie. Ott is voltak ilyen megszorítások. Ale veľa vecí bežalo online. De nagyon sok dolog interneten keresztül online működött. Každá druhá stolička v zhromaždení bola vybraná. Minden második szék a gyülekezetben ki kellett, hogy hagyjunk. Bolo to také rečie. Ez ilyen ritkább volt. Museli sme sa zapisovať, aby sa nám ušla stolička v zhromaždení. Előre már le kellett foglalni a helyünket, hogy egyáltalán kapjunk helyet a gyülekezetben. A vďaka Bohu, že ten duchovný život išiel ďalej. És hál' Istennek, hogy ez a lelki élet azért ment tovább. Ale zrazu sme zostali v tých malých skupinkách. És aztán végül is ilyen kis csoportokban maradtunk. Ale vďaka Bohu, že po covide sme mohli znova sa začať stretávať. És hála Istennek, hogy a Covid után aztán szép lassan újra elkezdtünk találkozni. A že táto služba môže znova pokračovať. És hogy ez a szolgálat újra folytatódhat. Takže toľko len na počiaru k jednote, že tých prekážok byť jednotný, stretávať sa je veľmi veľa. Itt tulajdonképpen ennyit az egységről, hogy itt annak ellenére, hogy itt voltak különböző fékek ebben a találkozásban, sokféle módon. Veľa prekážok. Több fajta ilyen akadály. Ale napríklad so Zolim my už slúžime 30 rokov spolu. Mi már 30 éve szolgálunk. Mali sme prestávky. Voltak ilyen szünetek közben. Áno, ale vždy sme sa mali radi. De mindig szeretettel voltunk. Ale nie preto, že my sme sa snažili. De nem azért, hogy igyekeztünk volna. Ale preto, že obidvaja sme milovali slovo. Hanem azért, hogy mind a ketten szerettük az igét. A to robí jednotu. És ez tesz bennünket egységessé. Čiže keď milujeme slovo Božie, hogyha szeressük az Isten igéjét, to pôsobí lásku a jednotu. És ez szeretetet és egységet hoz létre.
Dobre, poďme do finále. Menjünk a végére. Už len naozaj o tom, že ideme proti prúdu a ideme do svetosti. Tehát már csak tényleg arról, hogy ár ellen megyünk és a megszentelődésbe. Povedali sme si, že Pán Ježiš je starostlivý. Mondtuk azt, hogy az Úr Jézus gondoskodó. Že tak, ako sa postaral o učeníkov, sa stará aj o nás. Ahogy törődött a tanítványokkal, úgy törődik velünk is. A že jeho najväčšia túžba bola, keď odchádzal, aby sme boli takí jednotní s Bohom, ako on bol jednotný s Bohom. És legnagyobb kívánsága az volt, hogy egyek legyünk az atyával, mint ahogy ő is egy volt. To bola jeho najväčšia prosba. Ez volt az ő legnagyobb kérése. Aby sme zostávali v Bohu. Hogy maradjunk az Istenben. Aby sme boli v ňom. Hogy benne legyünk. Aj Csongor nedelu povedal, či kedy, že aby sme neboli takí fapadosi. Csongor is említette azt talán most vasárnap, hogy ne ilyen fapadosok legyünk. Že aj ja som volá, kedy tak verili ako Števo. Tehát mondjuk azt, hogy hát én is valamikor úgy hittem, mint no, ale István. To už bolo dávno. De hát az már rég volt. A tá prvá láska už ja neviem, ako és az első szeretet már valahogy nem is tudom, hol van. Nie tak, ale znova každý deň sa ukryť v Pánu Ježišovi a vyznať mu lásku. Megvallani az Úr Jézusnak a szeretetünket. Prečítame si 14. 14. verset olvassuk. Tuto čítame o cene slovo. Itt a igének a értékéről, áráról, igen. Čiže my sme prijali to slovo od Pána Ježiša. Mi elfogadtuk ezt a igét az Úr Jézustól. Ale tu je cena. De itt az ára. Ja som im dal tvoje slovo a svet ich vzal v nenávisť, pretože nie sú zo sveta, ako aj ja nie som zo sveta. Én a te igédet adtam, nékik adtam, és a világ gyűlölte őket, mivel hogy nem e világból valók, amint hogy én sem e világból vagyok. Neprosím, že by si ich vzal zo sveta, ale že by si ich zachoval od zlého. Nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy őrizd meg őket a gonosztól. Čiže aká je cena za to prijaté slovo? Povedzte mi, môj milý. Mi az ára annak az elfogadott igének? Mondjuk csak meg. Čítame s porozumením. Čítame s porozumením. Megértéssel olvasok. Áno, nenávisť tohto sveta. Az ennek a gyűlölete, ennek a világnak a gyűlölete. Môžete to zažiť na pracovisku. Átélhetitek ezt a munkahelyet. V rodine, s kamarátmi. Családban, barátok. Sme tu vraveli aj svedectvá o stretávkach. Mondtunk itt bizonságot a találkozásokról is. Áno, osztálytalálkozóról. Že prišli ste tam, elmentetek oda, ale cítili ste to napätie. Éreztétek ott azt a feszültséget? Že vy ste tí čudáci, čo sa zbláznili. Ti vagytok azok a csodák, akik megbolondultak. Ktorí neutekajú za peniazmi vždycky. Akik nem futnak állandóan a pénz után. Ktorí sa snažia žiť ako tak usporiadaný život. Akik igyekeznek egy rendezett életet élni. A ste ako hora. És olyanok vagytok, mint a hegy. A nie je to príjemné. És nem kellemes. Každý má rád, keď ho ľúbia, nie? Mindenki szereti, hogyha szeretik őt. A teraz prídete na stretávku a rozmýšľa ľudia, či si sadnú vedľa toho sektára, alebo nesadnú si vedľa toho sektára. És eljöttek erre a osztálytalálkozóra, és az emberek azon gondolkodnak, hogy hát mellétek üljön ez mellé, a szektárs mellé, vagy inkább ne. Poďme na 15. Prepáčte, na 16. 16. verse. Ešte doplním 15. Čiže Pán Ježiš sa nie za to modlí, aby nás vybral Pán Boh z tohto sveta. Itt 15. versben még azt olvassuk, hogy az Úr Jézus nem azért jött, hogy kivigyen bennünket ale aby sme világból, víťazili nad pokušením. hanem hogy győzedelmeskedjünk a kísértéseken. Aby sme nepodľahli zlému, ale aby sme boli pevní, keď prídu skúšky, keď príde trápenie, keď príde pokušenie. Hogy ne hajoljunk meg a gonosznak, a rossznak. Áno. Buď som posvetený, vagy meg vagyok szentelve, alebo robím hanbu. vagy szégyent csinálok. Nedá sa obidve. Aj troška sa posvetím, aj
Nem lehet mind a kettőt. Aj budem robiť Egy hanbu, kicsit hej. talán meg is szentelődök, meg szégyent is csinálok. Však sme čítali, že sme jeho slávou. Olvastuk, hogy az ő dicsősége vagyunk. A keď som po uši hriechu, akou slávou som ja? Hogyha bűnt cselekszek, akkor milyen dicsőség vagyok én? Poďme na 18, prepáčte, na 16. 16. verset fogjuk olvasni. Áno. Zo sveta nie sú, ako ja nie som zo sveta. Zo sveta nie sú, ako ja nie som zo sveta. Nem e világból valók, amint hogy én sem e világból Tak vagyok. práve sme sa dozvedeli z Biblie, že sme mimozemšťania, hej? Hát most azt olvastuk a Bibliából, hogy mi talán ilyen földön kívüliek A vagyunk. teraz žite v tomto svete tak, že sem nepatríte. Hát éljetek ezen a földön úgy, hogy nem passzoltak ide. Super, nie? Tökéletes, ugye? Vieme, že ideme k nemu, takže super, hej? Hát Ale tudjuk, nie je hogy to hozzá jednoduché. megyünk, ez szuper. Dobre, poďme na 17. 17. vers. Posväť ich v svojej pravde, tvoje slovo je pravda. Szenteld meg őket a te igazságoddal, a te igéd igazság. Kontrolná otázka, či ešte nespíte. Čo Ez je egy posvetenie? kontroll kérdés, hogy nem alusztok. Mi a megszentelődés? Slovo. Az ige. Áno, posvetenie je slovo. A že to slovo Megszentellődés az bohato ige. býva vo mne. És itt olvassuk, hogy gazdagon lakik bennem az ige. A že keď do mňa pichnú, Hogyha belém böknek, tak ja zautočím naspäť. akkor én visszatámadok. Nie, to by sme asi nepochodili. Ale úspech je, keď aspoň zostanem ticho. Tehát az már egy siker, hogyha csöndben maradok. Áno. Čiže to slovo sme dostali zadarmo, ono spôsobilo našu vieru a sme zachránení. Hát ezt ingyen kaptuk, ezt az igét, és ezáltal vagyunk megmentve. Ale tá cena je veľmi vysoká. De To je az ár posvetenie. nagyon drága, mert ez a megszentelődés. Viete, čo znamená posvetenie v origináli? Tudjátok, mit jelent a megszentelődés originál? Oddelenie. Že ja sa oddelujem od tohto cudzoložného a ešte akého sveta? Elválasztottól, Zlého sveta. rossztól, rossz világtól. Nie je to príjemné, Nem kellemes ez. lebo vy ste tá rybička, čo pláva čudne hore smerom. Mert ti vagytok azok a halacskák, akik olyan furcsán úsznak. Poďme na 18. 18-as. Jako si ty poslal mňa na svet, tak som i ja ich poslal do sveta. Amiképpen te küldtél engem e világra, úgy küldtem én is őket e világra. Pán Ježiš bol poslaný Az Úr Jézus küldve volt, a keď sme jeho, és mivel övéi vagyunk, ani my nemôžeme jesť čipsy a pozerať len futbal. nekünk sem lehet csak chipset enni és futballt nézni. Ale máme misiu, máme poslanie. Nekünk is van küldetésünk, van misszió. Aha, a jednoducho sme tie chodiace Biblie. Ak nebudeme hovoriť, Biblia bude Mi potichu. vagyunk ezek a járó bibliák, hogyha nem fogjuk ezt mondani, akkor a Biblia Bude mlčať. akkor hallgatni fog a Biblia. Posledný veršík 19 a ukončíme. 19. vers, az utolsó. A ja za nich posvecujem sám seba, aby aj oni boli posvetení v pravde. És én őérettük oda szentelem magamat, hogy ők is megszenteltekké legyenek az igazságban. Ako sa posvetil Pán Ježiš? Hogy szentelődött meg az Úr Jézus? Takže išiel na smrť kríža. Úgyhogy Dá sa viac oddeliť od tohto sveta, čo on pre nás spravil? halál keresztjére ment, lehet-e jobban elválasztódni ettől a világtól? A keď on sa oddelil od tohto sveta, És ha ő így elválasztódott a tak my ho világtól, máme milovať? akkor nekünk szeretnünk kell őt? A világot. A világot, bocsánat. Nech je to ďaleko od nás. Távol legyen tőlünk.
Máme starostlivého Pána Ježíša Krista, Gondoskodó Úr Jézusunk van, modlil sa za učeníkov, imádkozott a tanítványokért, za druhé prosil o jednotu, másodszor az egységet kérte. ako on bol zajedno s Otcom, chce, aby aj my sme boli zajedno s Otcom. Ahogyan ő volt egységben az Atyával, és azt szeretné, hogy mi is egységben legyünk az Atyával. Áno, a za odmenu dostaneme pohodový život. Tak je? Za odmenu, že sme uverili tomu slovu, dostaneme pohodový život. És azért, hogy hittünk ennek a igazságnak, egy kényelmes életet kapunk. Nie, presne naopak. Nem, teljesen ellentétes. Získali sme nenávisť tohto sveta. Az világ gyűlöletét nyertük el ezzel. Ale predsa sme radosní, De annak ellenére örvendezünk, lebo máme Pána Ježiša, mert van Úr Jézusunk, máme nebeského Otca, van mennyei Atyánk, máme Ducha Svätého, van Szent Lelkünk, máme jeden druhého egyik másik, egymásnak vagyunk, a túto radosť nikto nezoberie od nás. és ezt a örömöt senki nem veszi el tőlünk. Amen. Amen. Ak máte na srdiečku nejaké svedectvo, tak poďte dopredu a povedzte ho. Ha van a szíveteken valami bizonság, akkor jöjjetek előre és mondjátok el. Drága testvéreim, Drahí súrodenci, mindenkit üdvözlök a Jézus Krisztus každého nevében, pozdravujem v mene Pána Ježiša. és én a vasárnapi úrvacsorájára akarnák A rákapcsolódni, chcel by som sa zdieľať o nedelnej večeri Pánovej és pontosan a elhangzott prédikációkra. a napojiť sa na tú kázeň, ktorá odznela. Barkóczi Sándor prédikációjára, Šanko Barkóci kázal. ami azt tartalmazta, A obsahom tej kázne bolo, hogy ha úgy érzed szívedbe, hogy megszólíthatod azt az embert, že keď ty vlastne cítiš vo svojom srdci, že môžeš osloviť nejakého človeka, legyen az az evangéliummal kapcsolatos, ak to je teda v spojitosti s evanjeliom vagy az igével kapcsolatos, alebo v spojitosti so slovom, akkor szólítsd meg azt az embert. tak potom aj oslov toho človeka. És a bizonság pontosan erről szól, Aj moje svedectvo je práve o tomto. hogy volt egy osztálytalálkozónk, Mali sme takú triednu stretávku és mivel hogy pont ez a sárgaság kiütött, a vtedy práve vlastne sa rozšírila tá žltačka akkor volt olyan a osztálytársnő, mal som takého spolužiaka, spolužiačku, akinek a doktor nem javasolta, hogy eljöjjön a találkozóra, a jemu lekár neodporúčal ísť na to stretnutie, mert hogy gyönge volt az immunrendszere. pretože mal oslabenú imunitu. És előző nap mielőtt lett volna ez a találkozó, Skôr ako by sa uskutočnilo to stretnutie, beszélgettem vele, bavili sme sa és igen, úgy éreztem, hogy ő hozzá lehet szólni, legyen az a evangélium és az ige. a vnímal som, že ho mám osloviť evanjelium. Vagyis pontosabban úgy ismerem őt, Presnejšie povedané, poznám ho tak, hogy ő nagyon jó szívű, že je to dobrák, készséges, taký nápomocný, segítőkész, pripravený pomôcť. és ha jól tudom, akkor katolikus híve. A ak dobre viem, tak je katolíkom. És akkor megkérdeztem tőle, Spýtal som sa ho, jej či ho, muž či žena. Ju, Spýtal som sa jej, hogy érzi azt, hogy most nem tud eljönni a találkozóra. že ako to pociťuje, že vlastne nemôže prísť na našu stretávku. Hát ő mondja, hogy nagyon sajnálja, mert előző találkozón volt, és nagyon jól éreztem Vraví, magát. že ju to veľmi mrzí, lebo bola na predošlom stretnutí a veľmi dobre sa tam cítila. És akkor én egy javaslatot adtam neki. Tak som jej dal jeden návrh, Mivel, hogy
nem tudsz eljönni a találkozóra, keďže ty nemôžeš prísť na to naše stretnutie, akkor engedd meg, hogy az Úr Jézus nevében tak mi dovol, aby som ti v mene Pána Ježiša, imádkozhassam a te aby egészségedért. som sa mohol pomodliť za tvoje zdravie. És akkor imádkoztam az Úr Jézus nevében, A tak som sa modlil v mene Pána Ježiša, nem hosszan, röviden, nie dlho, ale krátko, tárgyilagosan úgy, Vecne. hogy tudjon figyelni rá. spôsobom, aby to vnímala. És amikor befejeztem az imát, A dokončiac modlitbu amennal, amenom, akkor egy kis csönd volt. tak zavládlo také ticho. Mivel, hogy telefonon keresztül történt, Keďže toto sa dialo cez telefon, én jó magam nem igazán tudtam, hogy mi történt, sám som tomu nerozumel, čo sa tam vlastne udialo, de ezután a csönd után ale po tomto dlhom tichu elhangzott az ő szájából, odznelo z jej úst, hogy nagyon szép volt ez az ima, že amit sa jej az veľmi Úr páčila Jézustól tá kapott modlitba, ktorá dostala általam, od Ježiša skrze mňa és kifolytak a könnyei. a vytriskli jej slzy. Ezzel azt akarom mondani, hogy valójában, amit a Sándor testvérem mondott a prédikáción, Týmto by som chcel potvrdiť to, čo vlastne aj Šanko vravel vo svojej kázni, hogyha úgy érzed, és biztos vagyok benne, hogy mindenki úgy kiérzi, že keď to tak vnímaš, a ja som presvedčený o tom, že to vnímame, hogyha azt az illetőt megszólíthatom, že keď môžem toho dotyčného osloviť és nem azzal a feltétellel, a nie s tou podmienkou, hogy meg akarom téríteni, že ho chcem obrátiť, hanem egy laza beszélgetés, ale dajme tomu, že len taký voľný rozhovor, legyen az evangéliumról, vagy az či už o igéről. Evangeliu alebo o slove Božom. Vagyis ezzel azt akarom mondani, Týmto chcem povedať, hogy ugyanúgy, mint az én esetemben, že ugyanúgy, mint az én podobne ako v esetemben, mojom prípade, legyetek bátorok. aj vy buďte smelí, Nem kell attól félni, hogy no most ez nem jön össze. nebojme sa toho, že teraz sa to môže nevydariť, Pontosan fordítva kell gondolkodni, ale presne naopak máme rozmýšľať, hogy itt a lehetőség že tu je príležitosť arra, na to, hogy megszólítsam azt az illetőt, aby som oslovil dotyčného és olyan finoman a tak jemne elmondhassam neki, hogy mi is az a Biblia. mu povedať o tom, čím je vlastne Biblia. Ez valójában megtörtént ennél a osztálytársnőnél, To sa mi podarilo s touto spolužiačkou és To sa stalo. bízok benne, a verím tomu, hogy az Úr Jézus megérintette ő lelkét, že Pán Ježiš sa dotkol jej duše és hogy ez csak idő kérdése, a že to je len otázkou času, hogy meg fog térni, že bude obrátená és hogy bemerítkezik. a že sa pokrstí. Én nagyon örültem ennek, nem azért, mert hogy én imádkoztam, Ja som sa tomuto veľmi tešil, a nie v prvom rade, pretože ja som sa modlil, hanem az Úr Jézus nevében imádkoztam. ale za to, že som sa v mene Pána Ježiša modlil. És akkor örömet szereztem ő neki, A vtedy mám mi to höldnek, vagy az Úr ő Jézusnak? lelkének örömet Aha, aj szereztem som vlastne spôsobil radosť jeho duchu ezzel az imával, és touto modlitbou. valójában saját magamnak is örömet, A v skutočnosti aj ja sám som tým bol potešený. mert valójában annak ellenére, hogy nem tudtam, hogy hívő vagy nem hívő, Lebo napriek tomu, že ja som nevedel, či je veriaca alebo nie, megértettük egymást. sme si porozumeli. És még röviden a másik prédikációról, A ešte krátko k tej druhej kázni, amit a Csongor testvérem prédikált, o tom, čo brat Čongor kázal. aminek a lényege az volt, A tam bol pointa tá, hogyha te hittel imádkozol, že pokiaľ sa ty s vierou modlíš és sokat a imádkozol, veľa sa modlíš, de az ima után ale keď po tej modlitbe ugyanúgy haragszol arra az illetőre, takisto sa hneváš na toho dotyčného,
akkor nincs sok értelme az imának. tak nemá tá modlitba veľký zmysel. Most erre is mondok egy példázatot. Aj na to by som povedal príklad. Egy illetővel összeszórakoztam, Som sa pohádal s jedným dotyčným és úgy éreztem, hogy nekem van igazam. a mal som pocit, že mám pravdu. És akkor haragudtam rá, Hneval som sa na neho, de annak ellenére imádkoztam az ale Úr napriek tomu Jézushoz, som sa začal modliť Ježišovi, hogy szabadítson meg engemet, aby ma oslobodil, meg őtet is, aj toho druhého, hogy mindkettőnknek bocsásson meg, aby nám obom odpustil. és ez a ima megtörtént egyszer, A táto modlitba sa uskutočnila raz, de egy idő után mégis, mintha saját ale po nejakom čase igazamot, znova saját igazamot to bizonyítottam moja vlastná volna, pravda sa ozvala vo mne mert belül éreztem, hogy haragszom, még a vnútri mindig som cítil, haragszom. že mám hnev. És akkor az történt, Potom sa stalo, megkérdeztem az Úr Jézustól, opýtajúc sa Pána Ježiša, hogy imádkoztam mindkettőnkért, že veď ja som sa modlil za nás oboch, miért maradt bennem harag? prečo vo mne zostal hnev? Azért, A bolo to preto, mert nem volt az ima őszinte, pretože tá modlitba nebola úprimná, szívből jövő, nebola zo srdca és vychádzajúca erős hittel. a nebola so silnou vierou. És akkor az történt, A potom sa stalo, hogy a következő ima že tá ďalšia modlitba, az valamikor hajnalban volt, tá sa udiala nad ránom, keď som sa fölkeltett zobudil. az Úr Jézus, Pán Ježiš ma vzbudil és akkor alázatba, a vtedy som šiel do pokory vagyis térdelve, a som si klakol, imádkoztam az Úr Jézushoz, modlil som sa k nemu, hogy szabadítson meg ettől a maradék haragtól, aby ma oslobodilo od toho zvyšného hnevu. mert így tudok a másiknak is megbocsátani, Lebo len takto viem tomu druhému odpustiť és saját magamnak is megbocsátani. a tiež aj sám sebe. Ez hála odpustiť. Istennek megtörtént, To sa stalo és amikor következő nap beszéltünk, a ďalší deň, keď sme sa zhovárali s tým človekom. dicsőség az Úrnak, Sláva Bohu. olyan meghitt beszélgetés volt Taký közöttünk, dôverný rozhovor vznikol medzi nami, mintha valójában semmi nem történt ako volna. keby sa ani nebolo nič stalo medzi nami. Mit akarok ezzel mondani? A čo som tým chcel povedať? Ezzel azt akarom mondani, hogy mi, akik megtért hívők vagyunk, My, ktorí sme obrátení veriaci, valójában kötelességünk máme povinnosť elsőnek ako prvý megbocsájtani annak, akire haragszunk, ako prvý odpustiť tomu, na koho sa hneváme, és akkor biztos, hogy az Úr Jézus megbocsájt nekünk is. a vtedy nám isto aj Pán Ježiš odpustí. Ennyi volna a bizonságból. Toľko moje svedectvo. Köszönöm a figyelmet, Ďakujem za és pozornosť dicsőség az Úrnak. a sláva Bohu. Köszönöm a Sláva figyelmet. Bohu, ďakujeme pekne. Úr Jézus Krisztus, úgy köszönöm neked azt, hogy te valóban közösségben és egységben voltál az atyával, és figyelted az ő szavát, és cselekedted az ő akaratát. Köszönöm, Uram, hogy levetkezted emberi mi voltodat, és felmentél a fára, hogy nekünk szabadulásunk és gyógyulásunk legyen általad, és köszönöm, Uram, hogy ennek részesei lehettünk, hogy ezt megérthettük, hogy elfogadhattuk, és hogy kiszerettél bennünket a világból. Áldom, magasztalom és dicsőítem a neved, Uram, hogy ezért jöttél, hogy az ellennek a munkáját leronsd a földön, Uram, hogy ne az ő akarata, hanem a tiéd legyen meg egyenként a mi szíveinkben. Adj, Uram, mindnyájunknak bölcs szívet ahhoz, hogy ez felé, jó felé nyissunk, és befogadjuk mindazt, amit te tanítottál, amit a te igédben elénk adtál, amit a tanítványaidnak átadtál, Uram, hogy ez az ige, ez a jó akarat érvényesüljön teljes életünkben a te nagy neved dicsőségére. Amen. Amen.
Drága mennyei Atyám, az Úr Jézus nevében jövök most hozzád, hogy hálát mondhassak, és hálát mondok azért, hogy itt lehetek a mai gyülekezeten, és hogy drága Úr Jézus felhasználtál arra, hogy mondhassak bizonságot a testvéreimnek, és hogy valójában téged dicsőítelek, imádlak, áldlak és nagyon szeretlek. Az Úr Jézus nevében. Amen. Amen. Uram, köszönjük, hogy itt lehettünk, hogy összegyűlhettünk a Te nevedbe, hogy kiárasztottad a Te szent szellemedet, és köszönjük valójában az életünket neked, drága Uram. És minden tiszteletünk a Tiéd, Uram. Örülünk, hogy mellettünk vagy, hogy mindig fogod a kezünket, megsegítesz minket minden könnyebb, nehezebb bajokon. Itt nincs, hogy könnyebb, nehezebb, de mindig az a öröm, hogy velünk vagy, mellettünk vagy. És tudjuk, hogy van mindig valaki, nem vagyunk soha egyedül, drága Uram, mert Te vagy az, aki soha nem hagysz el minket. Így hát dicsőség a Te szent nevednek, magasztalunk, drága Uram. Amen. Amen. Drahý náš nebeský Otče, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, že si nás takto spojil s Tvojim Duchom Svätým v mene Pána Ježiša Krista, že sme mohli počuť Tvoje slovo Božie Sväté. Tak ako Ty si hovorí, Pane Ježišu, že Ty máš spoločenstvo s Tvojim nebeským Oteckom, tak aj my chceme mať s Tebou jednotu. Daj nám tú milosť, Pane Ježišu, aby sme mali s Tebou jednotu, aby sme žili Tvoj život, Pána Ježiša Krista, podľa Tvojej vôle, Bože Sväté, na Tvoju slávu. Amen. Amen. Drahý Pane Ježiš, ja Ti ďakujem za tieto svedectvá, ktoré obohatili našu vieru. Ďakujem, že tak zo srdca boli úprimné a tak aj Štefanové naozaj tak veľmi pozbudí aj nás starých veriacich, tak Ti aj za to ďakujem, že sa vždycky môžeme obnoviť svoje láske voči Tebe. Ďakujeme za Tvoje slovo, ktoré nás posvecuje, našu myseľ, našu vôľu, naše rozhodnutia. Pane, ďakujem, že Ty si to slovo, ktoré nás posvecuje a za to Ti veľmi ďakujeme. Amen. Amen. Hálát adunk a mennyei Atyának az Úr Jézus Krisztusért. Köszönjük, hogy az Úr Jézus Krisztus lehet a mi példaképünk a szolgálatban és az egységben is. Az Úr Jézus azt mondta, hogy nem azért jöttem, hogy uralkodjam, hanem hogy szolgáljak. Ő mindenkor az embernek a javát tartotta a szeme előtt, egészen a keresztfáig. És azt is szeretné, hogy olyan egységben legyünk, mint ő volt az Atyával. Úgy ebbe segíts meg bennünket, Szent Szellemisten, hogy ez ámen és igaz legyen a mi életeinkben is. Amen. Amen. A ja Ti ďakujem, Oče nebeský, za Pána Ježiša, ktorého si nám dal ako taký vzor, ktorého môžeme nasledovať, Pane, a tak Ty si dal taký oblak svedkov aj okolo nás, ktorí nás tak pozorujú a aby aj, Pane, my sme mohli byť na dobré svedectvo pre tých ľudí, či v našich rodinách, alebo z nášho okolia, ktorí nás pozorujú, aby sme mohli naplniť Tvoju vôľu, Pane, a aby bola Tvoja sláva a moc, aby si mohol zožať tých ľudí, ktorých si vyvolil a chceš ich povolať. Pane, nech by si nás vedel použiť na Tvojom diele. Amen. Amen. Ďakujeme, nebeský Otče, za Tvoje slova. Ďakujeme Ti, že sme mohli uveriť, že Pán Ježiš Kristus je poslaný od Teba, od Boha Otca a že my sme túto zvesť prijali a že sme si to osvojili
a že táto zvesť zmenila naše životy. Ďakujem ti za to, že jednoducho my sme mohli ísť do tej radosti, nie preto, že si zomrel, ale preto, že si zomrel za nás a že si bol vzkriesený. A táto radosť je večná a nikto nám nezoberie túto radosť. A takisto, ako ty si zomrel, tak ani pre nás neostáva iné, ako sa posvedzovať, ako sa oddelovať od tohto nečistého, cudzoložného sveta, aby sme mohli byť čistí a bezúhonní pred tebou. Tak naozaj pomôž nám v tom, Pane, aby my sme sa nepridržali tohto sveta, spôsobov tohto sveta, ale aby sme tak smelo a verne držali tvoju ruku, aby sme púšťali to, čo nepatrí do našich rúk, aby sme sa chytili toho, čo patrí do našich rúk. A my ťa chceme držať z celej sily, Pane Ježišu Kriste. Chceme sa posvedzovať, lebo my sme pochopili, že tvoje slovo je pre nás posvetením a veru tá cena je vysoká. Nebudú nám tlieskať, nebudú nás pochvalovať ľudia, ale nám to nevadí a my chceme aj tak byť čitateľní, chceme byť autentickí, praví, nie byť pokryteckí a jedno ukazovať, druhé žiť, alebo naopak. Čiže my chceme vydávať dobré svedectvo o tebe, aby mohla vzniknúť v srdciach viera, aby aj tí ľudia potom mohli byť posvetení, aby mohli byť tvoji a aby sa mohli pridať k zhromaždeniu svätých. V tom vzácnom mene Ježiš. Amen.